Na, hello bello! Szóval, vagyis na, szevasztok, mi vagyunk a Raptors, én meg aki nincs itt. Gondoltam dumálok nektek vágatlanul egy kicsit így a játékokról, vagyis hogy beszélgessünk el. Kíváncsi vagyok, ez egy ilyen véleménykifejtős dis videó lesz, gyerekek. Ti miket gondoltok itt idén, hogy milyen játékok jöttek ki, illetve azokról mik a véleményetek, mik a legjobb élmények eddig, mik a legnagyobb csalódások, ezeket így mind megírhatjátok kommentbe. Ennyi lenne a lényeg, hogy beszélgessünk. Ebből is szeretnék egy kicsit felmérni, hogy mennyire érdekel titeket, milyen kategória, meg mi nézőiknek egyelőre mik a kedvenc játékai, engem érdekel. És hát megszóval én szerintem már múltkori videóban elmondtam, amikor Mátéval beszélgettünk. Először is remélem, hogy tetszik nektek ez a fajta stílus videó. Egy jó vezetős vlog, amit Istinél lehet mindig látni, keressetek rá nyugodtan Isti csatornájára. Nem szeretnék ebből rendszert csinálni, ezt egy ilyen full random, most éppen megyek le érd egyik végéből érd másik végébe, és gondoltam, akkor bejelentkezek, és akkor így tudnánk egy picit beszélgetni. Hát az a helyzet, hogy az év legnagyobb csalódásai, meg a legjobb játékok. Nekem a legnagyobb csalódás egyelőre a Mafia 3 volt. Egyelőre, mert még ki tudja, mi van. Szóval a Mafia 3, gyerekek, annál nagyobb kritikákat, rosszabbakat mostanában kijött játék nem igen kapott szerintem. Nagyon lehúzták a békasegge alá. Ez a 30 FPS-os verzió, ez kiütötte a biztosítékot mindenkinél. Egy full GTA kb. Az egész. Nem tudom. Én megmondom őszintén, hogy ez egy ilyen nagyon nagy csalódás volt bennem. Amihez viszont nagyon pozitívan álltam hozzá már, amikor bejelentették az E3-on is, hogy az a Battlefield volt, és meg is vettem. Én nekem elő volt rendelve, így megjelenés előtt már 4-5 nappal kipróbálhattam, mert ilyen full contentbe vettem meg ilyen, nem is tudom, gyerekek mennyi volt, 140 euró, szóval belegondoltak, hogy 40 000 forint körülbelül. Durva játékért, én sem vagyok normális. De hát ezzel most megvettem akkor a következő DLC-t egybe, szóval kb. Ugyanott fogok kijönni, sőt olcsóbban, hogyha akarnék tartalmat vagy bármit csinálni. Szóval nekem az volt így egyelőre a legjobb, mert megmondom őszintén, én mostanában már az elmúlt 1-2 évben hiányoltam ezt a világháború témát. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de nekem mocskosul hiányzott ez a világháborús téma. Faszért van ilyen dugó. Szóval nekem nagyon hiányzott ez a világháborús téma. Nem tudom, hogy tényleg ti hogy vagytok vele, nekem nagyon hiányzott. És most végre, nem a másodikkal, ami a legfelkapottabb volt így játékok terén, hanem az elsővel, de visszahozták. Itt még megyek, hogy gyors beférjek. És ez egy roppant pozitív érzés volt, meg jó dolog volt szerintem. Ellentétben például a Call of Duty-val, hogy amennyire szerettem, meg tudjátok, én is versenyszerűen játszottam azt a játékot elég sokáig, elég jó eredményekkel. Az akkora a csalódás nekem az MV1-nek a megjelenése óta, vagy a MV2, mert utána kijött a 2, annak a megjelenése óta, mert az így megy lefele szerintem a süllyesztőn, és annyira elment egy ilyen, megpróbáljuk eladni populáris irányba szerintem így a Monsterrel karöltve, meg minden, tudjátok, szóval csinált belőle egy ilyen divat márkát igazából Call of Duty, én szerintem itt erről van szó. De javítsatok ki, ha tévedek, ezért mondom, hogy írjátok meg kommentbe, és most ilyen egy vita háborút indíthatunk, úgymond, hogy ki mit gondol ezekről a játékokról. Aztán hát jönnek még itt mindenféle játék, a Gears of War, ezt én például nem próbáltam. A Titanfallnak az első része nekem annyira nem is jött be, ezáltal a másodikkal sem játszottam annyira, viszont Mátéval, hogy tolja a végigjátszást, nézzétek meg a végigjátszást amúgy a playlistek között, neki mocskosul bejön. Szóval ez tényleg egyén válogatja, én csak próbálom a főbb teóriákat azért kifejteni. Akkor ott az a Shadow Warriors, én azzal nem feltétlenül játszottam, viszont nagyon sok PS megjelenés lesz, ami miatt én most venni akarok egy PlayStation, gyerekek. Ez a God of War, azt hiszem, nem is a God of, de talán a God of War lesz az, ami
igen, a God of War lesz szerintem, ami engem nagyon durván érdekelt PlayStation exkluzív játéknak. Úgyhogy PS4-re szerintem kicsit jobbak az exkluzívak, mint Xbox-ra. Ezáltal, mint mondtam, én szeretnék egy PlayStation 4-et most majd beújítani. Aztán meglátjuk, hogy ez mennyire fog összejönni. Na jó, azért nagyon-nagyon nagy dolog közrejátszik, hogy Zsófi szeretne Just Dance-elni. Úgyhogy valószínűleg lesz Just Dance. Otthon, nem videóba. Az kéne még én, hogy itt a kis testemmel rázzam magamat, meg mit tudom én, és akkor ilyen leálljak nektek Just Dance-elni. Az kemény lenne. Tehát igen, itt a játék megjelenések, nem is tudom még mik voltak azok a nagyon durva idei játékok, amik olyan maradandót alkottak volna. Az a baj, hogy tényleg nem volt olyan játék, amire azt mondom, hogy anyád, ez nekem baszki nagyon. Ilyen kisebb játékok jöttek ki, rengeteg játék, mit tudom én, még januárban jött ki, lehet, hogy még decemberben, nem tudom, a Dead by Daylight, de szerintem nem, az már január volt. Például nekem az egy nagyon jó pozitív maradandó élmény volt, és nem volt egy akkora hype-ja, mint ezeknek a kurva nagy neveknek, mégis sokkal, de sokkal több időt belebírtam rakni. Szóval értitek, mire akarok célozni, hogy nem mindig azok a legjobb játékok, én szerintem, amik a legnagyobb ilyen popularitást, így a hype-ot kapják meg. Általában azokban tudunk a legnagyobbat csalódni. Én ezt vettem észre, és nem csak ebben az évben, hanem így az elmúlt 2-3 évben minimum, hogy a legnagyobb csalódást a legnagyobb hype-olt játékok tudják okozni, mert nyilván ennek van a legnagyobb hírneve, ezáltal a legnagyobban durranhat a játék rossz irányba is, persze jó irányba is, és akkor még nagyobb hype-ot kap, mint egy átlagos megjelenésű játék. Viszont egy ilyen átlagos megjelenésű játék, én azt mondom, hogy lehet, hogy sokkal nagyobb örömöt tudod okozni, mint egy ilyen fúra felhype-olt dolog. Úgyhogy én azt mondom, hogy tényleg ilyenekre nézzetek rá. Én például most nagyon szívesen elővenném, erről is írjátok meg kommentbe. Megnéztem egy-két külföldi videósnál, meg Ryan írt nekem magyarországi videós, hogy kurva jó az Arma 3, az Arma 3-nak az ilyen zombis módja. Gyerekek, belenéztem egy-két videóba, és anyád. Brutális a játék, komolyan. Szóval maga a játék, ezt úgy kell elképzelni, hogy furra az, mint hogyha egy ilyen Walking Dead lenne az egész. És így, azt a kurva, nagyon jó. Nekem nagyon bejött. És szerintem ebből szeretnék videókat csinálni. És ott van például a H1Z1 King of the Kill, az is annyira jó játék, főleg ez a nagy új patch-el, amit kapott most. Szóval igen, ezek a kis taktikai is játékok, ezek nekem sokkal jobban bejönnek, meg nyilvánvalóan a multiplayer miatt. Én szerintem egy multiplayer játék, ki az, aki jobban élvez egy multiplayer, egy single player story mód végigjátszást egy multiplayernél? Én szerintem 6 milliárdszor jobb élményt tud okozni az, hogyha, hogyha haverokkal tudsz játszani multiplayerben, mint hogyha egyedül leülök és egy story módot végigjátszok. A story módban is inkább akkor mindegyik játéknál rá kéne feküdjenek, hogy co-op része mindenképpen legyen, mindenképpen. Mert még a mai napig vannak olyan story játékok, nagy nevű játékok, amiknek korvára basznak csinálni co-opot. És szerintem ez fasság, megmondom őszintén. Úgyhogy ja, ilyen játékteóriák, rengeteg kérdést felraktam azt a rohadt életben. Remélem, a kommentelni is fogtok. Szóval ja, Arma 3-at én mindenképp szeretnék majd csinálni a csatornára, de bele kell jönnöm, szóval nekem szerintem az még egy jó hónap, mire én elkezdem azt megtanulgatni, meg ilyenek, mert így szabadidőmben néha játszogatok, és akkor nyilván nem akarok úgy leülni videót csinálni valamiből, hogy de hülye vagyok hozzá, mert semmi értelme. Ja. Úgyhogy remélem, hogy ezt még várjátok. Azon kívül meg majd ugyanúgy várható az összes többi videó, mint eddig. És eddig hogy tetszik nektek a heti 2-es videós megoldás? Ezen a héten mindenképp tartottuk. Lesz még olyan hét, amikor betartjuk, de jövő héttől most elvileg megint visszaállunk egy videóra. Ez így munka mellett meg mindenben rengeteg időt elvesz, gyerekek, de el nem tudjátok képzelni, hogy mennyit. Így is Mátéra dobok rá néha olyan tehert, hogy van videó, amit én vettem föl, hogy feldobom egy ilyen Google Drive-ba, és hogy Máté, nekem nem volt időm megvágni, sorry, úgyhogy vágj meg, léci. Úgyhogy eszméletlen sok időt elvesz, nem tudjátok képzelni.
úgyhogy, de élvezettel csináljuk, reméljük, hogy látjátok ti is. És hát ennyi. A nagy monologomnak vége lenne. Remélem, hogy azért úgy élveztétek. És tetszett, amit szerettem volna közölni. Meg így random dumálgatni játékokról. Azt is írjátok meg nyugodtan kommentbe, hogyha van olyan játék. Nyilván van rengeteg olyan játék, amit nem soroltam fel, mert nem jutott eszembe, épp ezért nekem nem adott maradandó élményt. De hogy nektek akkor melyek voltak ezek a játékok? Lehetne vitázni róla. Na jó van, igazából ez most tényleg ennyi lett volna, és találkozzunk a kövi videóban. Pacsi, sziasztok!